Magyarországon a húsvéti ünnepkörhöz kapcsolódóan az átlagos heti tojásvásárlás, ami 40 millió darab körül mozog, mintegy 50%-kal emelkedik meg. Vásárlás előtt azonban érdemes több helyen tájékozódni az árakról, hiszen a vásárlás helyétől és a tojás méretétől függően más és más árakkal találkozhatunk. A KSH adatai szerint 2015-ben húsvét előtt 391, tavaly márciusban pedig 385 forint volt 10 darab tojás átlagára. Most az ünnep előtt még olcsóbb a tojás, egy doboznyit, azaz 10 darabot átlagosan 360 forintért vásárolhatunk meg. Persze akad olyan hely, ahol 45 forintba kerül egy darab tojás. A húsvét előtti dömping már napok óta tart, valamennyi helyen hosszú sorokban állnak az emberek. Egyre nagyobb a kereslet, többen járnak vásárolni, szeretik a friss árukat, a termelőjárukat. Húsvét előtt a zöldséggyümölcs kínálat igen bőséges, sokan friss retekért állnak sorba, de a legtöbb vásárló nem indul el paprika, paradicsom nélkül sem. Az átlagárakat nem tartják magasnak a vásárlók, és az eladók is elégedettek. 1200 és 1500 forint körül mozog a paradicsom, tavaly is ugyanígy mozgott, a paprika az 1200-1300, 200-250 forint, a csípős paprika, az uborka 750 forint, tehát ugyanazokon az árakon dolgozunk, mint tavaly húsvét előtt. A legtöbben már megvásárolták a húsvéti alapanyagot a boltokban, piacokon. Hát az árak elég drágák. De már be is vásároltam mindent, úgyhogy hústól, zöldségtől, ami kell a háztartásra, minden. A tojás is megvan már? Meg, bizony, megvettem a tojást is, igen. Püstölt húst általában veszik, ezt a kötözött sonkát, tojást veszünk, püstölt kolbász, zöld hagymát, retkent, mindenfélét, ami húsvétre kell. Milyenek az árak? Hát aránylag elfogadhatóak. A húsvét egyik elmaradhatatlan étke a sonka, ezért a húsboltokban is jelentős a forgalom. A füstölt comb kilója 1400 forint körül vásárolható, a füstölt karaj pedig 1500 forintos áron. Ennek a húsboltnak az üzletvezetője és az eladók is azt tapasztalják, egyre többen keresik a minőségi termékeket. Változott a vásárlási szokás, egyre több vevő inkább kevesebbet vesz, de a jobb minőségű termékeket keresi. A tömegárut egyre inkább, legalábbis nálunk nem tapasztalhatóan, egyre kevésbé keresik. Ez jellemzően most már a füstölt termékeknél nagyon érezhető. A csoki nyúl csoki tojás is keresett termék húsvét előtt, ezek kilónkénti ára például több mint 14 ezer forint, de persze van jóval olcsóbb édesség is, ezért érdemes körültekintően vásárolni. A nyíregyházi búzatéri piac nagypénteken is nyitva tart, bár akadnak majd olyan üzletek a csarnok részben, amelyek zárva lesznek. A szabolcsi megyeszékhelyen húsvét hétfőn valamennyi piac zárva tart.